Mi lenne, ha valami komolyabbat kérnék? Tánc? Hát egy ember volt olyan bátor. Bár neki volt bátorítója. Hát sokat számít ez is. Hát megmondom őszintén, most következő daltól én nagyon-nagyon félek. Hát számomra a dal témája nagyon kedves, már nem is árultam itt a műsor elején, hanem maga a dal. Hát nekem egy kicsit nehéz, megmondom őszintén, feladja a leckét. Ti is férősek vagytok? Fel akar ezzel a dal vagy együtt férni, de vannak, akik bátrak, akkor meg is nyugodtam. Tehát ez a dal, lehet, hogy már van, aki sejti, egy nagyon-nagyon finom, jó ízű ledűről van szó, már amennyiben jól van elkészítve, olyan tipikus magyar ital, nevezzük Hungarigumnak. Kitaláljátok, mire gondoltam? Unikum. Hát nem az Unikumra gondoltam. Ők tudják. Ők már tudják, mert súgták is. Azt szokott történni, amikor én megérkezek egy ilyen helyre, akkor mindig olyan aranyosan kedvesen fogadnák, hogy megkérdezik, hogy és mit innál? Én mindig mondom, hogy valami rövidet, mert azon hamar túl vagyok. És hát ebből is adódik ez a következő dalválasztás. Egyet ígérjetek meg, ha ismerős lesz, ígérjetek meg, hogy segíteni fogtok. Nekem az is elég, ha bólogattam. Nem is nem táncot kérek, csak egy kicsi éneket. Ismerős? Nem ő, hanem a dal. Álmaim kétlőek, gyümölcsfáim fekején. Nem hallom. Ismerős? Lustáltam, nélküled, nem nélküled. Szerelem, egy szerelem nyúlunk lefelé. Belőttük a lejtőn, oly, hogy királynők élnek, de légy a felejtőn. Töss át a poromba még egy kortyot, angyalom, ma este mindenemet elmuladom. Na, hogy is van ez? Álmaim, gyümölcsfáim tetején, pálinka. Nem maradjak a pálinkánál. Légy az enyém, nyustáta, nélküled akarok én. Pálinka, légy az enyém. Egész jó. Na, amíg belejövünk az énekbe, addig próbáljuk a ritmus, jó? Jaj, de aranyos. Az Isteneken szerető gyógyít, bánatra örömre. Én téged fogadlak egyszer majd, gyermeként örökbe. Egy kupica reggelire, abból bajod nem lehet, a magyarnak csak egy adhat ízlőcsön. Rossz a lelkismeretem biztos. Légy az enyém, csak hogy erről álmodja. Justáta, nélküled akarok én. Gyerekem, így is megértem, egy életen át várni rád a halálos átjamot. Az impulziumban ne töltsetek, csak pálinkát, hogy tudja. Hogy ismered? Álmaim kétlőek, gyümölcsfáim tetején, pálinka, légy az enyém, nyújtsát a karosszeli, nélküled meghalok én. Pálinka, légy az enyém. Én mindig nem hallom, hogyan ez? Magát hagyom. Légy az enyém, nyújtsát a nélküled meghalok én. Pálinka, légy az enyém. De akkor most jön a csípőlisztálás. Megpróbálja? Akkor csak így jobbra-balra, jó, így finoman. Gyerekek, csukjátok be! És akkor most jön a kórus. Álmaim kétlőek, gyümölcsfáim tetején, pálinka.
éreztem a színpadot sievelemben, és megmondom őszintén, azt vettem észre, hogy ahogy itt visszaállt jobbra-balra, nem mondom meg, mit vettem észre. Azt vettem észre, hogy itt visszaállt jobbra-balra, hogy kiesett egy kalória. De megtaláltam. Egy kis szopogatni való magának. Köszönöm szépen ezt a megtiszteltetést, és hát itt az utolsó módához érkeztünk. Melyik legyen az? Pörgősebb legyen? Attól félek, hogy táncolni fog. Csak viccelek. Nem is magára gondoltam. Én nem magára szoktam gondolni, és köszönöm. A következő dal egy ilyen flúgos pasasról szól. Nem erre gondoltam, hanem